No, hát sziasztok, nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Hát volt egy nagyon érdekes beszélgetés az egyik talán legnagyobb ilyen Linuxos témájú Facebookos csoportban egy UVC kamera használatáról, illetve hát egy UVC-s videóeszközről, amit valaki kameraként szeretne használni, de nagyon csúnya képe van, ilyen sárgásan jelenik meg, és hát régebben nekem is sok ilyen problémám volt, és egy kis mókolással fel lehet javítani ezeket a webkamerákat, csak megfelelően be kell állítani. Az UVC eszköz az nagyjából annyit jelent, hogy egy USB-s videóosztály, tehát digitális kamera, webkamera, mindenféle streamelő eszköz, tehát az a lényeg, USB-re van dugva maga a cucc, és van egy GUFTS View nevű program, amit én javasoltam, illetve én azzal szoktam Linux alatt ebben mókolni. Ez elég csúnya szó, de ez csak annyit jelent egyébként, hogy a GUF onnan ered, vagyis hát GUF-C onnan ered, hogy GTK alapú UVC, és ugye a szó vége az, hogy View, tehát egy ilyen GTK alapú UVC eszköz nézegető. Na most, hogyha alapból elindítunk egy ilyen programot, akkor hamar kiderül, hogy azért ez jóval több mindent tud. Hogyha itt most megfigyeljük, közben meghagyom a saját webkamerámat ott jobb kéz felől az alsó sarokban, hogy lássuk a különbséget, mikor mókolunk. Ugye ez egy mikrofonnak használt webkamera, tehát azért sokat ne várjunk tőle. A lényeg, hogy tele van mindenféle videokontroll eszközökkel, beállításokkal, framerate, felbontás, kimenet. Na most én ebből kilépek, és ahogy az lenni szokott, behozok egy jó öreg terminát, mert mi azt nagyon sokan szeretjük, és lehet indítani ezt a programot parancssorból, és ha a minusz helpet beírjuk a parancs mögé, ennyi mindenféle fajta kapcsolója van. Na most, hogyha -d-t beírjuk, láthatjuk, hogy az a device meghatározása. Azt mondom, hogy per video dev. Azt ne felejtsük el, mert ott vannak az eszközök, tehát -d per dev per videó, és akkor most nem a videó nullát, hanem a videó egyet kívánom indítani. Na most itt bejön egy error ablak, hát nem kell nagyon aggódni rajta, ha rákattintunk, kiírja az összes eszközt, és ide a második, vagyis hát az első USB-re én most rákattintok, mert lehet, hogy nem az volt a jó, amit elsőre kézzel beírtam, és itt látható az én gyönyörűséges webkamerám, erről tudni kell azt, hogy hát ezt annak idején én is 500 forintért szereztem be, mert hogy állítólag rossz. Nyilván ők sem ismerték a varázslatot, és arra gondoltunk ugye a Facebook csoportban, hogy akkor ez talán másnak is hasznára lesz, így nagyon olcsón lehet beszerezni egyébként ilyen kamerákat. Nyilván azért most mindenkit nem buzdítanék arra, hogy rossz kamerákat vásároljon, csak ha tudja, hogy mit csinál. Reméljük ebben fog ez most segíteni. Itt van egy ilyen, hogy Video Controls, és itt van egy ilyen, hogy kamera output, ami ugye a kamera képének a feldolgozását jelenti, és itt most MJPG Motion JPEG-ben van. Hogy ezek a videó módok még itt mit akarnak, arról érdemes tájékozódni, lehet persze a neten rengeteg leírást találni. Most ebben nem menjünk bele, mert az tényleg hetekig tart, és igazából csak valóban a videó és a jelfeldolgozásban otthonosan mozgó embereknek mond ez igazából valamit. Én azt javasolnám, hogy ezt egy ilyen rögtön alatta lévő ilyen YUYV lehetőségre váltsuk át, és egyből láthatjuk, hogy az én kamerámhoz képest ez mérföldekkel szebben néz ki. Természetesen, ha nagyon sokáig mókolunk, akkor nagyon-nagyon sokat ki lehet hozni egy gyenge webkamerából is. Kérdés, hogy mennyire akar az ember ezzel, meg mennyire szeret ezzel foglalkozni. Látszik, hogy a saját webkamerám az alapból is jól megy, ezzel meg azért kell egy kicsit még bűvészkedni, hiszen a felbontása 640. Na most kiválasztunk egy ilyen YU12-t például. Szabadon lehet garázdálkodni, tehát legfeljebb majd kihúzod és bedugod, ha lefagyott, volt már ilyen is. És látjuk, hogy a felbontások között ennél az YU12-nél viszont már van más opció is. Láthatjuk, hogy egyrészt HD felbontásba feltettem 1280x720-ba, másrészt 30 FPS-sel megy, ami viszont már nagyon sokaknak videófeldolgozáshoz, streameléshez, játékhoz bőven elegendő. Itt most elsősorban Linuxról beszélünk, parancsoros dolgokról, meg régi játékokról, tehát azért nem mindenki streamer triplás játékokat, azért van más is a világon, mint a játék, rengeteg célra megfelel ebben a formában.
És láthatjuk, hogy eredetileg maga a kamera egyébként, hogyha visszaállítjuk, akkor valóban rossz. Az eredeti elgondolás szerint valóban használhatatlan, és én már több eszközzel találkoztam is egyébként, ami sajnos ilyen rossz, szellemképes, vagy zöld, sárga, van ebben minden szín, és hát egy ilyen egyszerű mókolással ezt be lehet állítani. Nem minden kamerának ilyen egyszerű a megoldása. Van, ahol framerate-át, frekvenciát vagy white balance-ot kell állítani. Ebben az esetben ez volt a megoldás, tehát addig kell kattingatni, meg egy kicsit bóckodni vele, amíg meg nem javul. Első körben nézzük át persze a vezetéket, meg mindenféle ilyen kontakthiba lehetőségeket keressünk, tehát azért nem biztos, hogy elsőre mondjuk driverre kell gyanakodni. Hát ez egy külön műfaj, hogyha az ember veszi a régi vackokat, akkor ezzel azért el lehet játszani nagyon sokáig. Az érdekessége ennek a beállításnak, hogy miért lényeges ez. Mert ha most én innen kilépek, és bezárok mindent, és nyitok egy OBS stúdiót, és én videót akarok mondjuk felvenni, akkor ez a kamera, ez így fog maradni. És látjuk, hogy az eredeti kamerához képest már mérföldekkel jobbak vagyunk, már előrébb léptünk a videórögzítés terén. Kicsit kikapcsolom a hátteret, hogy ne legyen zavaró. Tehát látjuk, hogy már egy nagyságrendekkel jobb lehetőséget kaptunk a streamelésre. Ezt egy kicsit még megfilterezzük, meg még fényeket beállítgatjuk ehhez a kamerához, és akkor indulhat is a videófelvétel. No, hát én nagyon szépen köszönöm, ennyi lett volna ez a kis videó, remélem, hogy másoknak is hasznos lesz, erről beszélgettünk igazából a Facebook csoportban, és remélem, hogy ezáltal egy kicsit most már azért kézzelfoghatóbb, hogy miről is volt szó, és hát remélem, hogy sikerrel jár akkor az úriember ezzel kapcsolatban, illetve hát, hogy többen is majd ez alapján azért jobb eredményeket fogtok elérni a saját kamerátokkal, talán többen is küzdöttek már ezzel a problémával, vagy nagyon hasonlóval. Én köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!